Cuélap-Csacsapolya a 32. példánk. Cuélap a Csacsapolya, felhőharcosok főerődje Cuélap vagy Cuélap, a Csacsapolya, kultúra lenyűgöző erődített városa Peru északi részén, az Amazonas régióban található. Ez a monumentális prekolumbiánus komplexum 3000 méter magasan helyezkedik el az Utcubamba völgy felett, egy mészkőgerincen, és Dél-Amerika legnagyobb ókori kőépítménye. A Csacsapolya kultúra és a felhőharcosok eredet és elnevezés a Csacsapolya népet felhőharcosoknak Warriors of the Clouds is nevezik, mivel a trópusi felhőerdőkben, az északi Andok távoli hegyvidékein éltek. A név inka eredetű lehet, a kecsua Sacshaphújú felhőerdő vagy Sacsapékolla erdőlakó punobeli emberek szavakból. Földrajzi elhelyezkedés. A Csacsapolya civilizáció Krisztus után 800 körül kezdte építeni városait egy 300 km hosszú, hegyvidéki és erdős területen, amely a mai Amazonas, San Martín és La Libertad tartományok területén terült el. Természeti határok: észak és nyugat, Maranon folyó kelet, Hualaga folyó központ, Utcubamba folyó medencéje. Cuélap építészeti jellemzői méretei és szerkezet. Cuélap 6 hektáron terül el, 584 méter hosszú észak-déli irányban és legszélesebb pontján 110 méter. Főfalak, 10-20 méter magassága periméter mentén. Mészkőblokkokból építve, egyes kövek 3 tonnát nyomnak. Finoman megmunkált kőblokkok habarcs használata nélkül. Bejáratok és védelem. A városnak 3 bejárata van, 2 keleten, 1 nyugaton. Főbejárat, trapéz alakú és fokozatosan szűkülő. 1 ember áthaladására alkalmas a végén. Támíves konstrukció lehetséges. Olyan keskeny folyosók, amelyek lassítják és korlátozzák az ellenségek bejutását. Épületek és struktúrák. A telepen 421 építmény található, amelyből csak 5 négyzet alapú, a többi körkörös. Lakóépületek, több mint 400 kör alakú építmény. Alapok vagy falak maradtak meg, egyesek 2 méter magasak. 50 cm vastag falak rombusz és cikcak díszítéssel. Egyes épületeket helyreállítottak. Speciális építmények. El Tintero, Templo Mayor, a délnyugati részen található 5,5 méter magas építmény, fordított kúp alakú. Tintatartó. El Tintero, vagy főtemplom néven ismert. Ceremoniális régészeti maradványok találhatók benne. Feltehetően napobszervatóriumként használták. Pueblo Alto, magas város, az északnyugati szektor 11,5 méter magas fallal körülvéve. 2 keskeny bejárat vezet be. Külön területegység magasabb státusú lakosoknak. Torreón, nagy torony, a Pueblo Alto északi részén 7 méter magas torony. Védelmi célokat szolgálhatott. Kőfegyvereket találtak benne. Vízelvezetési rendszer. Kőből készült vízcsatornák a hegytetői forrásból. Vízellátás biztosítása a település számára. Bonyolult hidraulikai rendszer. 500 éve működő vízelvezetés. Történelmi fejlődés. Építés és lakottság. Krisztus után 5. század, az emberi jelenlet kezdete. 911-00 között, a struktúrák többségének építése. Lakószám csúcspontja, körülbelül 3000 lakos. Inka hódítás, 1470, Tupac Inca Yupanqui körülbelül 1475-ben hódította meg a Csacsapolyákat. Az inkák saját stílusú épületeket adtak hozzá. Négyzet alakú építmények jelentek meg. Mitma rendszer, Csacsapolyákat telepítettek át távoli területekre. Spanyol hódítás és elhagyás. 1570, a város véglegesen elnéptelenedett. Toledo alkirály, indián redukciók politikája. Tömeges kitelepítések ősi területekről. A város fák gyökerei borították. Modern felfedezés. Újrafelfedezés. 1843, Juan Crisóstomo Nieto, a csacsapolyási bíró véletlenül fedezte fel újra. 1870, Antonio Raimondi felmérése. 1881, Charles Wiener látogatása. 1939, Louis Langlois francia tábornok részletes leírása.
Modern régészeti kutatások 1980-as évek óta, perui és külföldi régészek folyamatos kutatása. Ernst Middendorf, 1887. Adolf Bandelier, 1940. Henry és Paula Reichlen, 1948. Arturo Ruiz, 1972. Kulturális és vallási jelentőség társadalmi szerveződés. A Csacsapolya társadalom egalitáriánus, nem hierarchikus volt. Nincs bizonyíték uralkodói vagy arisztokrata rétegre. Közösségi munkaszervezés Minka alapján. Több generáción át tartó építkezések. Temetkezési hagyományok. Két fő temetkezési minta. Egy szarkofágok függőlegesen elhelyezve, sziklaszakadékok legtetején 2 mauzóleumcsoportok kis házak formájában, sziklafalakba vájva művészet és kézműves kerámiák, gyakran zsinórozott motívumokkal díszítve. Textíliák, általában vörös színűek, madármintákkal. Falfestmények, rituális táncjelenetekkel. Modern turizmus és megközelítés. Kábelkötélpálya. 2017, Peru első kábelkötélpályája Tingo Nuevoból indul. 4 kilométer hosszú és 661 méter szintemelkedés. 20 perces út a lenyűgöző andesi táj felett. Hétfőnként zárva karbantartás miatt. Alternatív megközelítés gyalog, 4-5 órás túra 10 kilométeren át. Autóval 1,5 órás hegyvidéki út hajmeresztő útvonalakkal. Látogatási információk. Belépő, 15 szól, kb. 4 USA dollár 25 cent. Túraidő, 1-2 óra vezetett túra, egyéni felfedezés. Ajánlott évszak, május-szeptember, száraz évszak. Összehasonlítás Maupiuvel. Az északi Maupiu, Cuélap gyakran Maupiu of the North néven hivatkoznak rá. Hasonlóságok. Hegytetői elhelyezkedés az istenek közelében. Kiváló kőművesség és hosszantartó romok. Felhőerdei környezet az Amazonas és Andok találkozásánál. Különbségek. 3-szor több kő felhasználása, mint a gízai piramisnál. Régebbi, mint Maupiu, 6. század vs. 15. század. Nagyobb terület, Dél-Amerika legnagyobb kőépítménye. Kör alakú épületek, egyedülálló Peru romjai között. Régészeti felfedezések. 1997-es mauzóleumok. 5 mauzóleum felfedezése sziklafestményekkel. Temetkezési csomagok. Kujpuk, inka csomóírás. Kerámiák. Építészeti különlegességek. Antropomorf, zoomorf és geometrikus domborművek. Számos temetkezés a falakban és kör alakú struktúrákban. Dekorációs frízek rombusz és cikcak mintákkal. Modern kihívások és megőrzés. Strukturális problémák. 2013 óta strukturális instabilitás. 2022. április, egy falszakasz összeomlása. Sürgősségi konzerválási intézkedések perui és külföldi szakértőkkel. Tudományos kutatások a további összeomlások megelőzésére. UNESCO jelölt státusz. Cuélap UNESCO világörökségi helyszínjelölt. Nemzetközi elismerés elérése. Infrastruktúrafejlesztési projektek támogatása. Turizmusfejlesztési tervek. Regionális kormányzati célok. Cuélap legyen Peru második legnépszerűbb látnivalója Maupiu után. Infrastruktúra fejlesztések a látogatószám növelésére. Fenntartható turizmus biztosítása. Tudományos jelentőség. Csacsapolya DNS kutatás. 2017-es genetikai tanulmány. A mai őslakos népesség ugyanazzal a Csacsapolya DNS-szel rendelkezik, mint őseik. Kulturális folytonosság bizonyítéka. Az inkák nem tudták teljesen kiirtani a csacsapolyákat. Régészeti becslések. Csak 5%-a Csacsapolya lelőhelyeknek került feltárásra. BBC dokumentumfilm, 2013 szerint. Lidar-szkennelés és fotogrammetria új felfedezéseket tesz lehetővé. Óvatos ásatás és konzerválás több információt szolgáltat. Biodiverzitás és környezet. Felhőerdei ökoszisztéma. 3000 méteres magasságban gazdag növényzet. Broméliák és orchideák borítják a falakat. Változatos fafajok és epifiták.
218,33 hektár védett zóna. 609,67 hektár pufferzóna. Védett területek 12 régészeti lelőhely védelme. Kuélap fő lelőhelye központi szerepben. Természeti és kulturális kettős védelem. Kulturális örökség, az utolsó elveszett város, Kuélap gyakran az utolsó elveszett város Peruban. Teljesen felfedezetlen érzés a látogatók számára. Millió éves csontok láthatók az épületek ablakain át. Újdonság és elhagyatottság aurája egyszerre. Csacsapolya hagyatéka, Csacsapolya kultúra egyedülálló örökséget hagyott hátra. Körkörös kőépítmények jellegzetes stílusa. Teraszos platformok lejtős területeken. Szimbolikus figurákkal díszített falak. Szeptember 10 századtól a spanyol hódításig tartó hagyomány. Jövő perspektívái, kutatási potenciál, folyamatban lévő kutatások, új régészeti lelőhelyek felfedezése. Modern technológiák alkalmazása, LIDAR, GPR. Multidisziplináris megközelítések. Turizmusfejlesztés, fenntartható turizmus tervezése, látogatószám növelése az infrastruktúra fejlesztésével. Környezetvédelmi szempontok figyelembevétele. Helyi közösségek bevonása. Összegzés. Kuélap a Csacsapolya, felhőharcosok kulturális és építészeti zsenialitásának monumentális bizonyítéka. Ez az 1500 éves erődített város nem csak Dél-Amerika legnagyobb kőépítménye, hanem Peru egyik legnagyobb régészeti kincse is. A 6 hektáros komplexum egyedülálló körkörös építményeivel, monumentális falrendszerével és lenyűgöző elhelyezkedésével bizonyítja a Csacsapolya civilizáció fejlett társadalmi szerveződését, kifinomult építészeti tudását és természettel való harmonikus együttélését. Kuélap jövője a fenntartható turizmus, tudományos kutatás és kulturális örökségvédelem egyensúlyától függ. A modern technológiák és a nemzetközi együttműködés új lehetőségeket nyit a felhőharcosok rejtélyeinek feltárásában, miközben megőrzi ezt az egyedülálló örökséget a jövő generációi számára. Ez az északi Machu Picchu nem csak Peru büszkesége, hanem az emberi civilizáció egyik legkiemelkedőbb hagyatéka, amely tanúskodik arról, hogy mit képes elérni az emberi szellem és kitartás a természet legszélsőségesebb körülményei között is. Értelmezés. Az egész után egyértelmű, hogy nem az inkák készítették. Már Machu Picchunál is kiderült, hogy az inkáknak nem volt elégséges erőforrása Machu Picchu felépítésére. Erre most itt van Kuélap, ami nagyságrendekkel nagyobb, mint Machu Picchu. És a valós méreteit nem is tudjuk, mert a feltárás a romok 5%-a, a Machu Picchunál 20-szor, 30-szor nagyobb, egy szóval gigantikus Machu Picchuhoz képest. Aki rendszeresen hallgatja a videóimat, az tudja, hogy ez az építkezési módot már ismerjük. Honnan is? Ancas Marca. A civilizációt is onnan neveztük el. Tehát Kuélap nem más, mint Ancas Marca civilizáció városa. Még egy dologra szeretném felhívni a figyelmeteket. A legtöbb hallgatom nem hiszem, hogy minden videóm láttam. Mert ha igen, akkor most Kuélapnál eszetekbe kellett jutni, hogy a város felépítése, kapui és folyosói ismerősek valahonnan. Segítek, Európában is van ilyen városrom. Oké, megmondom. És itt látni az összekapcsolódást. A város Pilipopolis, a mai Plovdiv ősi neve. Eredetileg Eumolpia a város neve. Azonos a városkapuk, utak és az egész város felépítése azonos. Ez nem véletlen. Csak megjegyzem, az inkák biztos, hogy nem építkeztek több földrészen. Ezzel most lesz látható, hogy ez a civilizáció nem korlátozódott egy földrészre, vagyis Dél-Amerikára, hanem több kontinensen is jelen volt. És gyanítom, hogy az afrikai kontinensen és Ázsiában is meg lehet találni a régészeti nyomait. Tehát globális volt, míg a vízözön el nem mosta. Érdemes meglátogatni Kuélap városát. Mint úti célt ajánlom. Köszönöm figyelmeteket. Sziasztok!